csánépek. Irányba harcba! Tolátmentes szervezetet kívánok. Hoztam egy csatát az IS-2-vel, a kínai 7-es heavy-vel. A pálya az ez. Az. Topfilesek vagyunk. Hát igazából ez nekem csak egy nagy kaliberre lesz elegendő. És nem fogom sajnálatos módon túlélni. Attól függetlenül lőhetjük az 5-ösöket. Javarészt az autista T29-esnek köszönhetően, de majd meglátjátok, hogy miért mondom, mert kisbarátunknak 2K csatával már 7-es heavy tankja van, és nem tanult meg játszani, és nem nagyon látja át a minimapot, biztos neki nem adtak hozzá, de aki nem tudna, akkor van egy ilyen mód rajta. Nem ilyenbe. Ilyenbe is lehet használni. Na mindegy. Na, én bejövök a városba, egy zászlós mód, egy köcsög van a csatába, és hát amit lehet, azt megcsinálom. Nem mutatom be a gánt senkinek sem, mert mindenki tudja, melyik gánról van szó. Annyi, hogy igazából jelenlézem a töltési időt, talán egy 100%-os elitalakulat, na, egy 100%-os legénység van rajta, se elitalakulat, se parajelző, semmi nincsen rajta. Sziasztok! Kapott a 397-et, vagy 359-et, tök jó. És jön a T29-es, láthatjátok, csak éppenség az, hogy ő meg is megragad annál a körnél, és majd akkor fogja magát aktivizálni a gyerek, mikor én már lehátéztem, és mindenkit meggyakorlatilag megdögöttem. Itt van a sarokban a Tigris, T22, Skoda T40, meg még itt lesz egy Wolverine, meg a Király Tigris C, meg az anyám picsája, és egyszerűen elfogyott HP videg, mire a cuccnak a végére érnék, de megküzdök azért ezért a nagy kaliberért. Megvan Wolverine, célzok rá egy szépet, mert azt hittem, hogy nem tudom, hogy hol van. Na viszont ő kapott egy 427-et. És majd Tigris az meg lesz kicsit, tök meg lesz majd egy kicsit zavarodva. Kurva élet, bazdmeg. T25x2, nagyon jó. Jó van, bátya, ne aggódja, kapszom a nyugodja. És ő már goldozik. Tehát akármilyen retardált, büdös gyökér valaki, az meg a kettes gombot megtalálja, mert biztos nem tud átlőni egy heavy tankot a T25x2-vel. Higgyétek el, át tudja az lőni. Gold nélkül is volt nekem T25x2-m. Egyáltalán nem egy rossz TD cucc, de hát itt is az lesz, hogy nem maga lehet számítani erre a seggfej autista bandára, amit Wargaming csapatnak mer dedikálni vagy hívni. Mint tudjuk, nem csapat, rakás agyhalott vörös patkány, hol látja a cselátja a gyöngyszeme. Igen, nagy a szó lesz. Próbálok helyezkedni, próbálnék valamit szájdolni, de ameddig goldot töltögetnek rám, addig igazából ócselgál, hogy én mit akarok, vagy mit nem. Jön a T25x2, végre, nagyszerű. Gyorsan elkaptam, egy kill-re feldúzzadtam, 1527-es, a Tigris is itt van, az a hülye M4-es meg elrontotta, és az a, hogy keresztül vagyunk, ott egy Skoda, itt egy Tigris, de van ott egy M10, és akkor még azért nem is láttam a Király Tigris C-t. Anyádat! Igen, most próbálok egyet seg-scrape-elni, hát a hülyék ellen bejön, következő a Tigris nem fog tudni engem átlőni. Vagy nem találja el a formációt. Ezt elrontottam, tény és való. Sekszképele, Tigris ellen. Na végre. Na, 2373 damage-nál járunk. És azt hiszem most megpróbálok kinézni a Skodára. Most már látom, ott van a Tigris C is. Igen. Probléma. Nagyon jó. Sajnos módon ezt a lövést el fogom bontani a Tigris C-re, és már vágtat felém a halál Leo személyébe. 8-4-re megyünk, és T29-es nézőre. Ő nem tudom, hogy onnan gyakorlatilag mit akar ellőni. Tehát ő a TD-t, az ORL-t értem, T150 is még úgy megvan értve. Na de hogy bazd meg, topfires heavy kell, mi a fasz csinálok. Igen, felhúzta a felső lemezére, pedig jó lett volna, hogyha gyomor szájon tudom. Hoppa, és oda Leo. Ajaj, igen, baj van, nem fog tudni elmenni előre időbe. Hú, de eltudtam. Sajna majd a probléma.
És itt van az, hogy megint nem nagyon jön segíteni senki. Szegény picsen egy váron biztos szórakozik még a TVC-vel, és nagy nehezen elindult a T29-es. Értem én, bazd meg, idióta állat vagy 2K csatával, mert csak lopni tudsz. De bazd meg. Na mindegy. Igazából ki van a faszom az, hogy ezek az autista nyomorék faszopó csiskákkal, amit Wargaming csapatnak hív, mert egyszerűen teljesen fölöslegesen vannak ezek itt velem. És T29-es ő nem, ő megállít. Mi a kurva anyától félsz, bazd meg, te paraszt. És elkövetett egy nagyon-nagyon nagy hibát, igen, itt a Leo. Előserjedt az AT7 is, sajnos ez a szerencsétlen T29-es repesszel szórakozik. Rá nem jövök, hogy miért. És egyet még tudok lőni a Leo-ba, után célzott egy 3-4 évet, és gyakorlatilag engem ki is volt pukkantani a srác. Jelen az így. Ez tökéletes volt, meg ráadásul meg még 3-11-et is dobott a gán, tehát értem én, hogy meg kell védeni minden hülye retardált gyökeret, de ennyire azért nem. Tigris C, te meg egy idióta faszopó takony vagy, bazd meg, 5K csatával fizeted bába szerintem lassan egy fél éve, ezt olyan július végén veszem fel ezt a csatát, már egy fél éve fizeted a Twitch Prime-ot, hogy neked meg lehessen ez a jóképű Tigris CD, és megveszük Wargaming-től a Battle Pass-t 6500 aranyért, és nem tudunk játszani. Hát gyerekek, én inkább nem veszek Battle Pass-t, de tudok játszani. Na, viszont megnyerjük, úgyhogy nem az lesz, hogy hogyan veszítsünk top tierből. Attól függetlenül nem volt rossz ez a kis balhé. Jó, persze, esélyletem csatája, de legalább ez mutatható volt. Csá népek!